Készen is van. Tessék átfáradni a fodrászathoz. Mara! Tessék parancsolni. Rémesen nézek ki. Egész tönkretett ez a 2 heti nyaralás. Hol volt? Egy barátnőm Héviten. Az idő szörnyű volt, a tó nem volt elég meleg, az ízületeim rosszabbak, mint a valaha, és hát hogy nézek ki. Nem tudom. Mit fog szólni, amit Rész úr, ha meglát? Semmit se fog szólni. Hangszárgyulladása van, és csak mutogat. Azóta csöndes a ház. Bocsánat, ezt nem kellett volna mondani. Ugyan, ismerem. Úgy szól, mint egy bölömbika. Szegény. Írok neki egy pár sort, elvinni? Persze. Mit csinálunk? Mindent. Szeretném, ha újból emberi külsőn volna. Akkor bevetjük az egész fegyvertárat. Neked se szólt Gábor, hogy hova megy? Én csak reggel láttam. Azt hiszem, valamit üzletel. Alig van itt egy-egy pillanatra. Megmernék esküdni, hogy valami nőügye van. Nagyon illatos parfümöt érzek körülötte. Úgy illatozik, mint egy virág. Meg valami Charlotte nevű nő folyton keresi, nem ismered? De ismerem. De hát ez csak valami üzleti ügy lehet. Egy távolból visszaszakadt milliómos nő. Nem Gábor esete. Nagyon szolidáris vagy vele. Ez nem ismer se Isten, se embert, ha nőről és pénzről van szó. Percek alatt kiderül az igazság, ugyanis Charlotte rögtön itt lesz. Ha együtt jönnek, te nyertél. Ha nem, tévedtél. Lilla kedves, írja meg azt a levelet, és tegye ide az asztalra, hogy el ne felejtsem hazavinni.